Na kérem szépen, kemény magba, egyre több a GoPro-s, láttam, ottan volt duma, hogy fel volt dugva 5 óra hosszán át, nem töltött semmit, stb. Szóval próbálok egy ilyen kis Nokeli tutoriát. Ugye folyamatosan nyomjuk a bekapcs gombot, akkor bekapcsol, folyamatosan nyomjuk a kikapcs gombot, akkor kikapcsol. Most direkt beállítottam a csipogást is, meg a ledeket is, én mind a kettőt kiszoktam kapcsolni, mert utcán ne nézzék már, hogy villog, meg ne csipogjon, ha bekapcsolom a kocsmába. Na, így kikapcsolt állapotba kell tölteni. Ugye rádugni a gépezetre. Ennyi. Ilyenkor pirosan világít. Ilyenkor nincs a gépen az, hogy tüdün. Mikor így be van dugva, ne nyomkodjunk rajta semmit. Amint az már nem világít, fel van töltve. Olyankor csak lehúzzuk. Kész. Ha be van kapcsolva, és úgy dugjuk be, akkor meg másolni lehet fel a gépre dolgokat. Itt ilyenkor mutatja, hogy töltődne, jó, most nekem maximum van, de ez nem olyan. Ilyenkor az van, hogy másolsz róla, de ez így szarul. Ez ilyenkor szinte nem is tölti. Amennyit merít, mert be van kapcsolva, annyira nem is tölti. Na, a funkciók. Ugye, bekapcsolod. Itt van, hogy nekem wild screen, szóval nagy halszem, optika van, 1080, 30 fps-sel. Így 2 óra 15 percet bír felvenni. Itt gondolom nézi az aksit is, meg hogy milyen SD kártya van, nekem 16 gigás. Ugye ebbe az állapotban már megnyomod, hogy rec, akkor veszi, ha megnyomod megint, akkor leáll. Na, beállítások. Ugye a móddal viszed a dolgokat. Fényképezni akarok, több fényképet csináljon egyszerre, hármat 1 másodperc alatt, mert mozgó dolgot fényképezel, azt lehet, hogy a 3 közül csak egy sikerül, aztán a beállításokban ezt lehet állítani, hogy másodpercenként hány képet csinálja. Ez a Timolapse, itt be van állítva nekem most, hogy 2 másodpercenként csináljon egy képet, ha ezt megnyomom. Beállítások. Itt az első, ugye ez az OK, ez meg mindig viszi. Ez az, hogy be is lépek. Milyen felbontás legyen, móddal ki lehetne választani. 1080, 960, 720 vagy 480. Ugye annyival másabb, hogy minél kisebb a felbontás, annál több FPS tudsz. Szóval 720-nál van 60 FPS is. 480-nál van 120 is, ha például lassítani akarsz videót. Ugye most a Silverről beszélünk. De mindegy, 1080p. Megyek tovább, ide is belépek. Itt ugye ez tud 24 meg 30 FPS-t, az 1080p. Jó a 30. Ide lépek. Tudja ezt a nagy halszem optikát, egy kicsit kisebbet, ez meg mint bármelyik más kamera. Mit tudom én, gameplaynél a fejedet veszed facecammal, akkor ez a Narrov, ez tökéletes. Neked ugye, hogy is hívnak, neked van LCD kijelződ, én Diamobilját használom arra, hogy letöltöttem ingyen a GoPro appot, és akkor ugye azon látom, hogy van a fejem. Ugye itt be lehet állítani, hogy a fénykép hány megapixeles legyen, de nem nagyon szoktunk GoPro-val fényképezni, főleg, hogy nem 16:9-es. Itt beállíthatod amit mondtam, hogy 1 másodperc alatt hány képet csináljon. Itt hány másodpercenként csináljon egy képet a timelapse-hoz, ugye bemegyek, azt ki lehet választani. Teljesen 1 percig. Mindegy, nekem 2 percen szokott lenni. Capture Options, ez a up and down. Ide belépek, ki lehet választani, hogy fordítva vegyen a kamera, kiválasztom. Ilyenkor így vesz. Mert lehet, hogy csak így tudtad rögzíteni a sok cuccaiddal a biciklire. Stb. Ugye adnak hozzá sok ilyen cuccot. Na jó, ezt most visszafordítom, nehogy így maradjon. Következő. Ezt ha bekapcsolod, akkor sötétebb helyeken is egy kicsit fényesebb képet ad. Ez azt jelenti, hogy így sistergeti fehér pöttyökkel a pofádat, szóval én nem ajánlom, inkább a sötétbe és vigyél be egy rohadt lámpát. Következő. Ez nem tudom mi, ez az, hogy hogy meddig vegyen egy videót, utána megint elkezd venni egy új videót. Szóval így szétszedi, de az előzőt meg törli, szóval nem értem, hogy akkor miért jó. Ezt életemben nem használtam.
Portune. Ugye ezután már csak az lenne, hogy exit. De ha Portune, mindig így mondom, nem tudom miért, közben meg Protune. Még rosszul kiejtve is. Ha ezt bekapcsolod, ez minőségibb felvételeket vesz fel. Mármint úgy értve, hogy utána jobban szerkeszthető, mert ha így már tovább mész, akkor már itt van a fehér egyensúly, white balance. Ebbe belépve már ki tudom választani, hogy autó, és hány Kelvinnel vegyen. A kamrav az a full tiszta felvétel. Szinte fekete-fehér vagy, kurvára nincs rajtad élesség, semmi. Rendesen megnézed, az mi ez a nagy monokrom régi felvétel, az azért van, mert utána szépen színezhető, te állítod az élességet, meg a színeket végül is Sony Vegasba utólag. Itt, ha mégis használod a ProTune-t, hát minél magasabb, annál jobban látod de ez attól függ, hogy hol vagy, ugye bent, kint, ilyesmi. Szóval ezt használni akarod, akkor autó. Ilyenkor nagyobb fájlokat csinál, meg olyan felvételeket, amit utána jobban szerkezhetsz, mert nem annyira éles, meg ilyesmi. Ha az a ProTune ki van kapcsolva, akkor eleve fehér egyensúlyt nem is lehet állítani, ilyenkor tök éles képet ad, hogy utólag a Sony Vegasba szinte már semmi dolgod. Jó, innen kilépünk. Setup. Ez, hogy mikor bekapcsolod, mi legyen legelőször ott a főképernyőn. Hát a videózás. Mert itt be lehet állítani egy fényképezés, vagy mire szoktad sokat használni. Szóval bekapcsolod a GoPro-t, mi legyen ott alapból. Hát videózás. Ez az akármelyik gombot megnyomod, egyszer azt kikapcsol a videó, ezt nem ajánlom, ez véletlen mást akarsz nyomni. Na mindegy, ez hülyeség. Ezt sose állítottam, hát ennek így kell lenni, az kész. Ez ugye a kijelzőt ki tudod kapcsolni, de hát ez hülyeség, ha nem látod. Ez a LED, mennyire világítson. Van az off, nagyon világítson, ugye nekem offon szokott lenni. Itt a hang, ez a nagyon hangos, 70%-os vagy off, az is off szokott nekem lenni. Ezt is hanyagolni szoktam. Dátum, leszarom. Más nincs is. Itt beállítások vannak. Hogyha ezt bekapcsolom, ugye a Wi-Fi-t, hogy RC, és ezt szoktam használni, ugye GoPro app, és akkor a okos telefonokon Wi-Fi beállításoknál ki lehet keresni a GoPro-t, persze ahhoz rá kell dugnod a GoPro.com-on és update-olni, mert az update file-ba rakja bele a GoPro jelszót. Én azt utólag írtam bele a file-ba, mert én nem akartam frissíteni, mert ugye ez a 2.13-os vagy hanyas frissítés, ez a legjobb, mert ebben a leghangosabb a mikrofon felvétel. Ugye a kuka meg egyértelmű, hogy az utolsó felvételt törölném, vagy mindet, ugye az megfelel a formattal. És ha mindet delete, yes, kuka, kész. A másik, hogyha így menübe már nagyon be vagy lépkedve, hogy valamiket állítgatsz, ezt nincs kedved mindig vissza exit, akárhol vagy a menübe, folyamatosan nyomod a felvétel gombot, akkor kiugrik a menüből. És ennyi. Ennyit kell tudni. Ugye, amit adtak hozzá a vízállótok, annak a hátulját úgy kell cserélni, hogy teljesen kinyitod, lepattintható, és rárakhatod a skeleton tokot, ami nem vízálló, de jobban átereszti a hangot, és ugye annak már van tartókája. Akkor van az a weboldala, hogy Magyarországon a srác ilyen utángyártott GoPro cuccokat csinál, nála lehet venni olcsóbban, mint hivatalos oldalakon ilyen dolgokat, ugye ez a fotó-videó állványra rácsavarható cucc, és akkor itt megcsatlakoztatható akkor hozzá a GoPro, hogyha ráraksz egy tokot. A skeleton tokos bőven megfelel, de ilyet is lehet kapni attól a magyar sráctól. Itt lakik Agárdon. A honlapot már nem tudom, majd kemény magba megadom. Már sokszor kiraktam Hörbi anyádra, mikor volt róla szó. Hát ennyi. Én mondjuk nem szoktam semmit állítgatni, mindig úgy van beállítva, hogy ugye nagy halszem cucc, 1080p, 30 fps, kész. Ezt ennyi. Ezt mindig rec.
Sziasztok, én vagyok Peti, te meg nem vagy Peti, ezért megegyezhetünk abba, hogy ebben a környezetben csak egy Peti van. Szia! Kikapcs. Az kész. Ilyenkor nem csipog semmi. Az, ha megvan minden, ugye, akkor kikapcsolod. Mész tovább az utcán, aztán megint bekapcsolod. Aztán retsz. Aztán otthon bekapcsolt állapotba rádugod, felmásod a cuccokat. Ha lehúzod, automatikusan ki is kapcsol a GoPro ilyen állapotba, olyankor megint visszadugod, és akkor megtölt. A piros cuccal. Most egy ideig be volt kapcsolva nekem, és ott van töltsen. És ilyenkor a gépen sincs az, hogy tüdün, ott nem jelez semmit, ilyenkor tört. Ez így 10 perc, ha nagyon teljesen le van merülve, akkor is 10 percig világít csak. Amint elalszik, fel van töltve. Ennyi, kész, cső.